Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, hogy telt az ünnep. Aki találkozott vele, akkor utána hogy érzi magát, aki nem találkozott vele, annak azért. Úgyhogy megnézzük, mi újság a kedvessel, a szeretett személlyel, akire most a néző ilyen nagyon-nagyon szívesen gondol. Na lássuk! Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációjáról? Hát valami olyan körülmények vannak, vagy veszik körül, amit ő úgy él meg, hogy nehezítés. De az is lehet, hogy az életében van olyan korábban tett ígéret, az életében van egy olyan korábbi fogadalom, vagy hát inkább lehetséges, hogy csak egy kijelentés, amit ő nagyon komolyan vesz, hogy azt éli meg nehezítésként, hogy nem tud szabadon rendelkezni bizonyos dolgai, gondolatai, cselekedetei felett, és ez bármennyire is furcsán hangzik, vannak emberek, akik komolyan veszik a kimondott szót, és ez olyan, mintha ő komolyan venni. És ez megakadályozza őt, de megnézzük, hogy miben akadályozza most itt ezt az ellenségre, kérnék szépen, hogy miben akadályozza őt. Miben akadályozza őt ez a jelenlegi helyzet. Abban akadályozhatja például, hogy egyfajta stabilitást, állandóságot hozzon létre, akár kettőtök között, akár az ő vágyaival kapcsolatosan. Tehát ezért lehetséges például, hogy azért látszik úgy, hogy állandóan váltogatja a nézőpontjait, állandóan mást mond, állandóan másképp látja a dolgokat, mert tulajdonképpen mindent ahhoz a korábbi dologhoz köt, és ez a korábbi dolog, ez például eredhet egy olyanból, amit régenben különösen gyakran megtettek, amikor valaki már az utolsó órákat élte, és akkor valamelyik gyerekének a lelkére kötötte, hogy ezt meg azt csináld meg, és akkor ő meg hát persze azt mondta, hogy hát persze. Viszont ez egy olyan fajta kötelem, egy olyan fajta ígéret, amit az ember nem szeg meg csak úgy minden szírre szóra. És például lehet egy ilyen kötelék az is, vagy ilyen kötelem az is, hogy a jelenlegi társa, vagy egy korábbi társának az édesapja, édesanyja azt ígértette meg vele, hogy vigyázni fogsz rá, meg rád bízom őt, ha kérte, ha nem, akkor is rábízták. Tehát, hogy itt ilyesmit érzek én, ilyen nagyon súlyos terhet, amit ő magán kívül állónak érez. Tehát olyan, minthogyha ezt a kötelmet nem pusztán önszántából tette volna, hanem mintha úgy belekeveredett volna egy helyzetbe, viszont onnantól kezdve ezt ő kötelező érvényűnek érzi, és ez nagyon azt érzem, hogy ő neki valami ilyesmi áll a háttérben, ami miatt úgy gondolja, hogy ő nem cselekedhet szabadon, akár mennyire is szeretne. Nézzük itt az utazást, hogy az mit jelent. Lehetséges, hogy erre ő korábban is rájött már, hogy ez valami elsietett dolog volt a részéről, mármint ugyanez a kötelemről beszélek továbbra is, mert olyan, mintha ezzel már többször törte volna a fejét, hogy hogyan tudna ebből kiszakadni,
de nem találja egyenlőre a megoldást, és ez emiatt ő nagyon frusztrált. Az is lehet, hogy például ilyen, most ami még eszembe jutott egyeseknél, hogy ő rábízták mondjuk a testvéreit, hogy vigyázzál rájuk, hogy ott legyél nekik mindig, gondoskodjál arról, hogy ők jól legyenek, mert te vagy a nagyobb, az okosabb, az ügyesebb, az akármiért, tehát hogy itt ilyen is bejöhet a képbe, amit nem is biztos, hogy ilyen olyan tudatossággal tudott akkor, amikor ez megtörtént, ahogyan aztán később erről ráeszmélt, hogy ez mennyi mindennel jár, mert például láttam már olyat, hogy visszaéltek azok az ilyen helyzettel, akikre nézve mondjuk neki ilyen kötelessége van, vagy hát úgy éli meg, és visszaéltek, de ez is a karma fogalmai, vagy a karmikus tartozások közé tartoznak, hogy neki és a többieknek is itt nagyon-nagyon komoly felelősségük és feladatuk van. Meg kell tanulniuk megtalálni azt a nagyon keskeny határt, mesdjét, ahol ne tudják tartani a szavokat, ugyanakkor még sincs ilyen megkötözöttségérzésük, és itt ilyen helyzetről is szó lehet, amiben ő van. Na, még megnézem itt ezt a váratlan örömet, mert azért itt valahol mégiscsak örül a szíve, a lelke. Bizony, ezt éreztem én itten ebből, hogy olyan, mintha ő azért nem teljesen eredménytelen itt ez a sok gondolkodás, olyan, mintha ő talált volna mondjuk így egy kiskaput. Pont azt, amit az előbb mondtam, egy ilyen keskeny határmesdjét, ahol a kecske is jól lakik, és a káposzta is megmaradt, tehát hogy meg tudja tartani a szavát is, de azért ő sincs teljesen gúzsba kötve. No, hát akkor megnézzük, hogy ez hogy kapcsolódik hozzád. Hogyan kapcsolódik a nézőhöz ez az egész. Úgyhogy a kérdés az, hogy mit gondol ez a szeretett kedves a nézőről, a nézővel kapcsolatban, mi jut eszébe, ha rágondol, mi jut eszébe, ha rágondol a nézőre, mi jut eszébe, hogyan gondol rá. Lehet, hogy a múltbeli beszélgetéseitek az, ami nagyon inspiráló volt a számára, vagy még mindig az tulajdonképpen, vagy nem csak a beszélgetések, hanem a múltbeli megélések, közös élményeitek, azok nagyon is ott vannak elevenen benne, bár úgy tűnik, hogy bekúszik ide is ez az özvegyasszony, aki ott az előbb is már látszott, tehát valamiképpen ez az ígéret azért hatással van a kettőtök kapcsolatára is. Na nézzük itt, mi ez az üzenet, hogyan, mind. Hát bizony, itt megint megjelent az a külső korlát, ami őt sokszor visszatartja a találkozástól, visszatartja attól, hogy ebbe több energiát, több erőt tegyen, mert ez amiről az előbb ilyen hosszan beszéltem, az azért ott őt nyomasztja. Újra és újra eszébe jut, bár reménykedik, hogy annak van megoldása, de mégis ott van benne a félelem, hogy mi van, ha mégsem. Na nézzük itt a bosszúságot, hogy miért van ez a küzdelem itt. Mert ezek a dolgok azok téged elszomorítanak,
az is, hogy ő nem tud stabilan melletted állni, nem tud neked valami állandót nyújtani, nem tudja neked azt adni, amit hát lehet, hogy szíve szerint adná, de még csak meg sem mutatja, mert annyira nem tudja adni, és most még ami jött közben az az, hogy nem mer még egyszer egy olyan elköteleződést megtenni, ami most őt csapban tartja. Tehát őt például lehet, hogy ezt tartja, egy ilyen tartja fogjul, és ezt tartja vissza tőled is, mert fél, hogy megint egy ilyenbe csúszik bele, és ebből sem tud kimászni, akkor ha most veled is megtörténik, akkor meg mi lesz? Most egészen ez jött, hogy egy ilyen cseverből vederbe, vagy még nagyobb cseverbe esik bele, úgyhogy itt, tehát a még nagyobb kátyúba való kerülés az, ami hátrébb lépésre készteti. Tehát, hogy nem merjen megindulni, függetlenül attól, hogy tudja, hogy ezzel neked fájdalmat okoz, tudja, hogy ez neked rosszul esik, de egyelőre ő nem tudja ezt meglépni. Na nézzük akkor, hogy érzések szintjén mit érez ez a szeretett kedves a néző iránt, milyen érzései vannak, ennek a szeretett személynek a néző iránt, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez iránta. Hát, bizonytalanságot. Bizonytalanságot amiatt, hogy nem tudja elképzelni, hogy ti hogyan tudnátok együtt létezni, együtt élni, valamiféle közös megéléseket hogyan tudnátok. Azt még csak-csak valahogy tudja kezelni, hogyha néha együtt vagytok, és láthatóan nagyon-nagyon fontos vagy a számára, nagyon kedves vagy a szívének, de egyenlőre ez a gyakorlatias megközelítés, tehát hogy nem tudja elképzelni, hogy hogyan tudna úgy meglenni veled, hogy közben ne bántson téged, az láthatóan őt nagyon-nagyon zavarja. Na lássuk itt a hamis bosszúságot. Mi itt ez a bosszankodás? Igen, ezért is lehetséges az, hogy tartózkodik attól, hogy ígérgessen az ügyben, hogy mikor fogtok találkozni, hogyan fogtok találkozni. Fél attól, hogy ő bármit úgy megígérjen, mert mint ahogy az előbb is mondtam, nem tudja, hogy tudja betartani, illetve amit már eddig is magára vett, az olyan nehéz tehernek érzi, hogy maga alá gyűri ez a teher őt. Na nézzük még a bírót. Hát most én nekem az jön, hogy ebből, hogy ő úgy érzi, hogy attól a tehertől már nem tud élete végéig megszabadulni. Tehát az egy életre szóló kötelezettségvállalás volt, és inkább próbálja az iránta érzett szerelmét, szeretetét, vágyát háttérbe szorítani, sőt, megszüntetni, bármennyire is nehezére esik, és bármennyire is igazából szeretné mindezt, amit veled meg tud élni, amit te tudsz neki adni, de azt ő hát nagyon alárendeli ennek a kötelezettségnek, amit ő úgy hisz, hogy az neki jár. Vagyis hát az neki az élet feladata. Na, és akkor itt most elmondanám azt, hogy például néha szoktam beszélni így asztrológiáról, és itt is például
amit az előbb hoztam fel példaként, hogy megígértetik vele, ez például lehet olyan esetben, amikor úgy állnak a holdcsomói, hogy vagy a Szaturnusza, ami erre utal, de azt azért szeretném elmondani, mert látok nagyon sokszor máshol is olyan kommenteket, hogy azt hiszik, hogy az emberek, hogy a bolygók okozzák ezeket. Nem. Ahogy a kártyák sem okozzák azt, amiről én beszélek, hanem van egy energia a térben, amit mi emberek csinálunk, létrehozunk, és a kártyák és a bolygók is ezt tükrözik vissza. Tehát, illetve azt mutatják meg, hogy mit csinálhatnánk ezekkel, mint ahogy a kártyából is azt olvasunk, így lehetséges kimenetelt, egy lehetséges jövőt, egy lehetséges változót, de ahhoz nekünk meg kell lépni, hogy az bekövetkezzen. Úgy magától semmi nem fog bekövetkezni. Most attól, hogy például az égen egy mondjuk nem így van, de hogyha mondjuk egy Vénusz-Mars együttállás van, vagy egy Vénusz-Mars trigon van, vagy a két személy horoszkópja között van egy Vénusz-Mars trigon, ami azt jelenteni, vagy együttállás, azt jelenteni, hogy ők nagyon is szerelem érzés tekintetében nagyon is harmonikusan meg tudják élni a kettejük kapcsolatát. Ez nem jelenti azt, hogy meg is élik, hanem azt jelenti, hogy meg tudnák élni. Na de hogy ők ezt hogyan intézik el? Hogy nekiállnak és egóznak, és akkor például a büszkeségünkre hivatkozunk, vagy mint itt például ő arra, hogy szerinte ez egy életre szóló kötelem, amit ő valahol valakinek megígért, ezzel nem tudunk mit kezdeni. Hiába mutatják a lapok, hogy lenne lehetőség. Hiába érzi ő is valahol, érzi, mert rengeteget gondolkodik rajta, hogy mit tehetne, de ahhoz egy döntést kellene hoznia, és nem hozza meg a döntést. És ezt mutatják meg az asztrológiai energiák, az égi energiák, ezt mutatják a kártya energiái, ami a kettő ugyanaz, csak más módon. Tehát mind a kettő ugyanarról az energiáról beszél, csak más-más aspektusból lehet, és ezért van az, hogy az asztrológusok kártyáznak, és a kártyások sokan asztrológiát is tanulnak, mert ugyanazt az energiát érzékelik mind a kettőből, csak másképpen, és melyikben mennyire merülnek bele, melyiket érzik jobban, ettől függően van, aki egyiket, másikat, vagy mind a kettőt is csinálja. Tehát itt is arról van szó, hogy hiába van ott meg az érzések, és ezek nagyon mély érzések, hiszen a három mély érzés jelölő, meg vágyjelölő az itt van a veled kapcsolatos érzések tekintetében, de ő más gondol, ő úgy gondolja, hogy őt ez a külső körülmény az leblokkolja, és inkább emiatt mindent feláldoz, még akkor is, hogyha ezzel ő neki problémái vannak. No, remélem, hogy megint ezzel valamit helyére tudtam tenni, mert látom sokszor, hogy így össze vannak keveredve, sőt, a probléma ott van, hogy sokan azt hiszik, hogy ez jóslás, már mint a másikak is, ahol másik olvasások vannak, létezik jóslás, de azt például a Biblia kifejezetten, és nem csak a Biblia, a Krisztus is kifejezetten bűnös cselekménynek tartotta. Ez, amit csinálunk, ez olvasás, energiaolvasás, és abban segít, hogy az én szándékaim szerint legalábbis, hogy hogyan tudsz te, én, vagy mindannyian kihozni magunkból a legjobbat, hogyan találjunk rá arra az útra, amit a Teremtő kijelölt számunkra, mert akkor jót élnünk meg. És én ebben igyekszem eligazítást adni az én tudásom alapján, és hát a többiek, hogy mi alapján csinálják, azt meg ők majd elmondják. No. Szóval most megnézzük, hogy hogyan alakul a következő néhány nap, egy hét ezzel a szeretett személlyel, de hát a kérdés az, hogy a néző mire számíthat ettől a
a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben. Hát, hiába gondolkodik állandóan éjjel-nappal a kettőtök ügyén, illetve azon az akadályoztatáson, amitől már kész van, de nagyon, nem nagyon találja azt a szikrát, ami ahhoz kellene, hogy megújuljon, vagy valami új dologra rájöjjön. Na nézzük még, mi ez itt a gondolat. Ezért aztán nem is biztos abban, hogy a remények, amiket magában táplál, azból egyszer valaha lesz valamiféle valóság, és például amikor erről nem beszél, akkor nagyon is lehet ez a háttérben. De a másik dolog, ami nagyon fontos még, hogy ti, akik nézitek ezeket a videókat, nagyon fontos, hogy meg kell adni neki a szabadságot, és nem energetikailag sem kell várni, hogy na most akkor mikor jön, mit csinál, miért jön. Szóval, hogy így nem az a lényeg, hogy ti mit akartok, hanem hogy mi a legjobb neki. Ő neki valószínűleg, akinek most itt van az energiája, neki az lenne a legjobb, ha végre megtalálná a megoldást erre a nagy problémájára, hogy ő hogyan tudna abból megszabadulni. Na nézzük az ellenséget. Talán érzékelitek azt ebből is, hogy milyen nagyon nagy kárt tud okozni például, hogyha valaki kötést kér, vagy ő maga is akár csak szavakkal átkozódik, akár csak dühében, haragjában szidja a másikat, ugyanilyen energiát tud nem csak a másikra tenni, saját magára. És ezt nagyon nem mondják el, hogy minden, ami ilyen dolgot teszünk, nem csak negatív, pozitív is, az minden visszafelé is jön. És ha mi kívánunk valaki másnak valami nagyon szörnyű dolgot, abban biztosak lehetünk, hogy azt mi meg fogjuk tapasztalni. És ezért ezt nem hangsúlyozzák ki, főleg azok nem, akik jó pénzért csinálják ezt, hogy teszünk valaki másra valamilyen negatív dolgot, meg kívánunk valaki másnak valami rosszat, de ezt nem mondják el, pedig ez így van, hogy vissza fogjuk kapni mindent. Ez a karma törvénye, és hiába vannak emberi törvények, az semmit nem jelent, az égi törvények mellett, az mind csak egy ember kitalációja, szükségesek, nagyon jók is vannak köztük, és borzalmasak is, de az isteni törvények azok meg hiába gondoljuk mi, hogy jók vagy rosszak, akkor is beteljesülnek. És itt erről van szó, hogy ő azt éli meg továbbra is, hogy nem tud ettől szabadulni, és lehet, hogy beszélni sem nagyon tud róla, mert szégyelli is azt, hogyha elmondaná, hogy őt mi köti, de az is lehet, hogy ő nem csak előtted, hanem maga előtt is szégyelli, hogy lehetett ilyen, hogy mehetett, hogy dőlhetett ő be annak idején ennek, hogy nem vette ő ezt észre, de itt fontos a megbocsátás, a minden oldáshoz, minden elengedés, megengedéshez, az szükséges, hogy képesek legyünk megbocsátani magunknak, másoknak minden bűnünket, vagy minden vétkünket, amit valaha tettünk, neki is ez kellene. Nem ez fog következni a következő 1-2 hétben, hanem még mindig ebbe a körforgásba fog benne lenni, amiben eddig volt, függetlenül attól, hogy mennyire vágyik a veled való együttlétre. Én most ezt tudtam nektek átadni, ezeket a gondolatokat, érzéseket, benyomásokat. Köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm a lájkot, a kommenteket. Most néhány napig nem voltam, ezért sok kommentre még nem válaszoltam. Átalakuló időszakom volt,
és kénytelen voltam, illetve nem, hát igen, azt választottam, inkább így mondom, nem kénytelen voltam, azt választottam, hogy a befelé fordulást, és egy kicsit csak a legszükségesebb kötelességemnek érzett dolgokat csináltam meg, mert most erre volt elhívásom, úgyhogy köszönöm a türelmeteket, de igyekszem, és jövök mindig a kommentekre is, válaszolok meg a lájkokat és a feliratkozásokat is köszönöm, és mindazt köszönöm, hogy a többi videókat is hallgatjátok, meg minden mást is. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, akármikor, akárhol találkozunk legközelebb. Sziasztok!